Elfog neked a halé. Komolyan. Fiatalember kopsia ne legyen benne. А ми не зайшли ще в одну кімнату, бо нічого, чи ми вже виходимо? А, заходили. És nem vagyok még nélkül íráson tiltva. Később gyerekem az báb és díszlettervező akar lenni, úgyhogy... Hát az, és hogy oda is jár, és akkor lesz készen, meg aztán Hát most egyelőre ezt mondjuk, hogy Tudom, lehet. most meg akarsz meg?
Ja, ennyi? Ott hátul nem akarod menni? Ott hátul, nem? Nézd már, milyen paradűnnek van. Itt is van egy karácsonyfa. Anya, nézd. Itt is van egy karácsonyfa. Én is mondtam, hogy nehogy neveljek vele valamit. Világítva, csak ugye ez én működöm, hogy átvilágít rajta a színesét. Az üveg? Akkor lehet, hogy azok új üvegek. Nem, igen. Köztünk vannak nagyon régen Noelle van valami probléma, nem úgy viselkedik, mindenben én vagyok. Tehát minden év, abszolút. Nem is élek vele. Igen, ő döntött így. Ő döntött el azt az egész. Nem volt benzinmutatója, amikor volt a benzinfűtés. 8 éve, 9 éve, stb. Ez nagyon abszolút, amikor ezeket is. Tehát nem tudok mit kezdeni, mert... Ja? Hát tudom én. Anya, gyere! Anya, gyere, nézd csak! De ezt kéne Gadurat, ezek kéne! Nagyon segít! Gadurat, ezek Nekem van 2-3 év vagyok, nagyon hiszű, de nagyon hülyen utánozza le, és azokra jó hangulata van, mert kétel sárgás, akkor azt kiteszem az ablakból, és úgy elhangolja. Igen, szerintem több ilyen hagyományosan kész volt, és sokkal kevesebb nagyon sokat változott. Egyébben rájöttem, hogy ez, ami jól ment. Szerencséje volt, hogy Ja, ezt olyan spírtől. Látszik, hogy most fog beszélni, jobban eléri, amit akar, mint ha sír. Mert hogy így legalább, hogy így megérti. Kevesebben vannak? Szükor végül. De most már nem adod. Lassan. Nekem gyerek hamarabb.
A világ ez egy falu. Szoktam ott mondani. Kérünk szépen szépen. Csak a vonalon lehet menni, csak a vonalon lehet menni. Akkora örömmel, hogy öröm még ránézni. Ki lenne írva az árat, köszönöm menni. Ilyen fajás. Finom. Igen, és hogy az is nagyon nehezen megy. A mézes kalácsot. Ilyen picike. Tudod, te mekkora?
Vilmos és Márkos. is, igen, igen. Mind a kettőt meg akarom fordítani. Oh, no, it's okay. Thank you. És az, hogy háziban bírok? Attól függ, ahogy ki azt csinálja. Van olyan, ami Ilyen darab. Tegnapról szeretünk a anya a szomszéd fiatalemberhez, aki a kiderült, hogy Mikály is. Így egy picit jobban lesz. Köszönöm szépen. Gyere, Marcó! Sima van.
Jó film. Simánál van. Simánál. Jó. Kisebbet, nagyobbat. Legyen most a nagyobbat. Jó van. Kiszabad. Jó van. Legyen nagyobbat. Ez itt, ami alatta van. Ja, hogy attól nagyobb nem kell. Vagy határ. Nézd, apa, mekkora szar. Allora c'è l'affitto per una vita pagherà. Pörcsök, kapibara, nem várjál. Ránézek valami. Ja, Gombuső keményebb volt. Egy gyerek beszél, tökör. Valahogy mindig a boltot.
Kako mi slično kaže. Ott van benne. Valla, tamam ben buradayım. Vada, cosa? Hogy vettétek be? The demands to do something about this outrageous fact. Akkora, mint a piacnál. Unáló, no? Tök jó, nem?
Azért fázunk, mert megálltunk. És a lábam, nekem még minden. De hol eljöhetünk oda? Akkor most sorba álljunk, vagy ne álljunk sorba? Sorba álljunk, vagy ne álljunk sorba?